Sziasztok, én Benedek vagyok, és itt van mellettem Andris, és a mai videóban arról szeretnénk beszélgetni veletek, hogy meg fogjuk változtatni a csatornánknak a nevét. Amiatt döntöttünk amellett, hogy megváltoztatjuk a nevünket, mivel a Speedcubers egy angol név, és eléggé hosszú. Tehát, hogyha elmondtunk egy barátunknak, hogy mégis mi a csatornánknak a neve, akkor nem talált rá. Tehát, hogy keresgélte, de megjegyezni se tudta, és ez volt vele a probléma. Szóval gondolkodtunk, hogy milyen nevet találjunk ki a csatornának, és nekünk a Kocka TV-re esett a választás, mert ez eléggé könnyen megjegyezhető név, rövid. Reméljük, hogy tetszik nektek az új név. Ha tetszik, mindenféleképpen írjátok meg kommentben, hogy tetszik-e. Ha tetszett ez a rövidke videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Mi Benedek és Andris voltunk a Kocka TV-től. Sziasztok!